Stúdióban pedig üdvözlöm Farkas Bertalan, az első magyar űrhajost. Szervusz! Szervusz, jó estét kívánok! Arról beszélgettünk, hogy Tibor is említette, hogy milyen az ideális űrhajós, és te egy új szempontot bevezettél. Azt mondtad, hogy az ideális űrhajós teljesen más határozza, ideális magyar űrhajóst teljesen más határozza, mint amiket Tibor felsorolt. Hát nézd, én abból tudok kiindulni, hogy én már végrehajtottam, átmentem mindenen. Nekem könnyebb fogalmazni szerintem ebben a témában. Ő pedig mindenek előtt van az űrrepülés. Hol terem az ideális magyar űrhajó? Gyulaházán, Gyulaháza körén, ott születtem, 10 km körzetben, mert Nyírmadán született ő, és mindössze 8 km Gyulaház is. És ez a meghatározó. Ez a meghatározó, igen, igen. És a barátaim azért hívnak fel, hogy az minden űrhajós ott Szabolcsban, Gyulaháza környékén terem. De én örülök neki végső soron, én ismerem mind a négy őket. Nagyon felkészült srácok, túlmentek, és átéltek nagyon-nagyon sok mindent. Én bármelyiket választották volna, nyilván én örültem volna, hogy na végre. De az, hogy pont május 26-án este tudtam meg, hogy megtörtént a válogatás, és mindig az ember úgy összehasonlítgatja, hogy mi volt akkor, amikor én velem ugye ez megtörtént. Biztos, hogy mindenki tudja, tehát tegnap, május 26-án, szálltatok ti fel Kubaszov parancsot. Hát azért ezt nagyon sokan külföldön hívtak tegnap, hogy startoltak, ma azért hívnak külföldről, hogy ma kapcsolódtunk össze, hogy figyelemmel kísérik ezeket a dolgokat. Hát nézd, őt választották ki. Biztos, hogy érdekes dolog űrhajósnak lenni. Majd az élet megmutatja, hogy mi az, amire föl tudják őket készíteni. Egy csillagvárosi 2 éves felkészítés az teljesen különbözik, mint amin ők fognak keresztül menni. Nyilván a 4-ből lett 2, Gyulát is nagyon jól ismerem, nagyon alkalmas ő is arra, hogy esetleg majd később repüljön, vagy éppen a másik 2, aki a földön marad. Én annak örülök, hogy ha egyszerűen Magyarország vezetése úgy dönt, hogy igen, az űrkutatás nagyon-nagyon fontos a magyar nemzetnek, a Magyarországnak, és legyünk a békés célú űregyüttműködés aktív tagjai, akkor ehhez kellenek űrhajósok. Hát nyilván nagyon sok minden technikai eszköz kitalálnak, amit meg lehet valósítani, és ez jó dolog ám. Ugye említetted Gyulát, aki lehet, hogy fog repülni, lehet, hogy nem. Neked milyen lett a, vagy milyen maradt a viszonyod Bélával azok után, hogy téged választottak ki? Nagyon sokszor megkérdezték tőlem, és megkérdezik mai napig is. Éppen ma délután talált egy beszélgetés részese voltam, és nagyon sok emberrel találkoztam. Én nekem Magyari Bélával az utolsó pillanatig megvolt a normális emberi kapcsolat. De mindig összeakartak bennünket olyanok, akik vagy nem is értették, hogy az, hogy űrrepülés, vagy űrhajózás, vagy nem is értették a szituációt, hogy ő lemaradt, én meg a világűrt megjártam. Valahogy össze akartak uszítani bennünket. És én mindig azt mondtam Bélának, hogy nyugodj meg, nyugodtan elmondhatod a gyerekeidnek, unokáidnak, hogy te részese voltál egy olyan programban, amit most Gyula, mint úgymond dublőr fog végélni. És erre azért, hogy bekerül egy olyan csapatba egy fiatalember, akiből majd űrhajós is lehet, az úgy önmagában egy csodálatos dolog. Hát ki az, aki éppen beszélgettünk itt, hogy idejöttem, 8 milliárdan vagyunk most, állítólag. És a 8 milliárdból voltunk 600-an a világőrben. Én voltam a 94. világőrben. Hát ez hogy ne lenne az ember büszke erre? És azokra az emberekre vagyok én nagyon büszke, akik nekem segítették a világőrben való tevékenységemet. Én itthon Magyarországról, a Központi Fizikai Kutatóintézetből, a egyetemekről, és ez egy fantasztikus dolog volt. Mennyire tudsz egyetérteni azzal, amit Tibor mondott, hogy ő neki milyen várakozásai vannak, hogy mit fog tapasztalni, amire a legkíváncsibb? Nagyjából egybecseng a te tapasztalataidat? Én hallottam, amit most mondott. Hát én nem azt mondtam volna, hogy milyen jó, ha azt mondja, hogy Berce bácsival találkozott. Hát nyilván ezt ő nem mondta. De hát ez egy sok olyan dolog visszacseng, amit én elmeséltem nekik, mind a négyőjüknek, ami az, hogy először látod a Földet. Amikor ki tudsz nézni, vagy amikor megtörténik az összekapcsolódás, és beúszol az űrállomásba, hát majd, hogyha nyilván sikerüljön az űrrepülése, majd akkor el fogja nekem is mesélni, hogy mit érzett. Egy biztos, hogy,
hogy egy fantasztikus lehetőség mind a négy fiúnak, hát a kettő, a két marad lenne a Földön a jövőt illetően, ha ebben a műfajban akarnak maradni, és én úgy gondolom, hogy az a legfontosabb az, hogy legyen meg közöttük az a baráti viszony, amit én mondanám, amire rákérdeztél, ami az én magyari bélés köztem meg volt az utolsó pillanatig. Lehet ezt így is vagy magyarázni, úgy is magyarázni, de azért, amikor a Béla már betegeskedett, akkor fölhívott nagyon sokszor, hogy gyere be hozzám, beszélgessünk. Nektek elmondták annak idején, 44 évvel ezelőtt, hogy miért rád esett a választás, és miért nem Bélára? Hát kettőjük közül, illetve a mostani szituációban az az érdekes, hogy itt most előre kijelölték a Tibort, hogy ő a kijelölt, aki majd a világűrbe fog menni. Mi pedig úgy készültünk, kb. Egy fél éven keresztül, hogy nem tudtuk, hogy ki lesz az, mint... Csak az utolsó pillanatban? Hát ez így nem igaz, másfél évvel előtt én is tudtam, hogy én fogok repülni. De az a másfél év együtt lenni Bélával, mint ahogy ők fognak most együtt lenni, mert a repülés az rengeteg olyan dolgot tartogat, amit előre nem tud fölkészülni. Az jön az élet, az majd bebizonyítja, hogy úgy sikerült, mint sikerült. Nekünk az volt a bonyolult, vagy nekem személy szerint, hogy nekem másfél év állt rendelkezésemre, és nekem abszolút olyannak kellett lenni másfél évben keresztül, hogy mondjuk én legyek a legjobb, mert erről szólt a történet. És ráadásul nem is a magyarok válogattak bennünket az elején, hanem mindig az adott ország, aki felelősséget vállal érte, tehát ők döntik el, hogy ők csak javasolnak. Valószínűleg az amerikaiak is javasoltak a négy közül, hogy akkor ki az, aki választanak. Ha a magyarok döntöttek egyértelműen, akkor eldöntötték. Mit gondolsz a záró mondatáról Tibornak, amikor arról beszélt, hogy a hazaszeretet mennyire fontos neki, és mennyire fontos, hogy te utánad ő lesz a második magyar űrhajó? Meséltem én erről nekik. Nekem ez úgy visszacseng. Jó, hát nyilván fogunk sokat még beszélni erről. Én kész vagyok arra, hogy segítsem a munkájukat, most a kettőjükét. Én nekem mind a két fiú azonos lesz, és hogyha elfogadják azokat a tanácsok, amiket én átéltem, akkor én örülök, hogy ebben a programban részt vehetek. Azért, ha belegondolok abba, hogy mondjuk jövőre fog repülni valamelyik, hát nyilván a Tibort jelölték, akkor ez pontosan 45 éve az én űrrepülésemnek. Jövőre lesz az évfordulója, és hogy pont 45 év múlva megszületik a második magyar űrhajós, akkor az egy csodálatos dolog nekem. Én valamikor akartam még egyszer repülni. Sajnos az élet más hozott, a politika ezt szétrúgta, ezt az elképzelést. 90-ig úgy gondoltam, hogy talán még repülök, aztán utána már lemondtam erről. Még ezt ne zárjuk le hát, ha még fiatal. Köszönöm szépen. Farkas Bertalan, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én is köszönöm a meghívást.